Sziasztok srácok! Ebben a mai videóban meg fogom mutatni, ugye bizonyára sokan emlékeztek arra a videómra, amikor megmutattam az autófarmot, az automatikus pénzfarmot. Na most, ugye ott, mivel nincs hang, legalábbis én nem hallok hangot, csak a Váko programban látom utólag, hogyha volt hang a videón. Akkor, na mindegy, hagyjuk. Ugye kivágtam a jelentetet, hogy kell szerezni portált. Viszont most bizony meg tudom mutatni, ugyanis van egy olyan map, ami kell ehhez az egészhez. Szóval igazából kezdjünk is bele. Elég volt a dumálásból. Na a lényeg az, hogy fogtok egy kis blokkocskát, így Ugye az előző videóból tanulhattátok, hogy így kell építeni a izét. Nem tudom, mondjuk építetek egy ilyen, hát azért ennél nagyobbat, mondjuk lehet, hogy nektek több blokkotok van. Hát, jó, mindegy, nem, szerintem tök mindegy amúgy, hogy néz ki, hogy milyen blokk, igazából tök mindegy, hogy milyen blokkból építitek. Annyi a lényeg, hogy lehessen majd használni repülőnek. Jó, ez nagyon csúnya. No mindegy. Ugye mondtam előző részben, hogy rengeteg ágyú kell. És nem kamusztam. Tényleg rengeteg, majd meglátjátok miért. Most itt körbe rakosgatok egy pár ágyút. Közben a Bitdefender chestet engem. Elnézést kérek. Hogyha ott... mi az? Jobbalú... zavart titeket, de már is tűnt, szóval... Hát nekem most ennyi ágyú van. Ennyi is bőven elég lesz szerintem. Ráraktok egy ilyet. Ugye mondtam az előző részben, vagy mi az a izés részben, hogy hoppá. Hogy na jó, mindegy, nem fogok ezzel bajlódni, kikötögetem, majd kapcsolgatom izé rakétát. Szóval ja, építetek mondjuk egy ilyen repülő tálcát, vagy minek hívtam. Mindig hajót mondtam erre a szutyokra, meg repülőt, ez egy repülő tálca. Na de, menjünk. Ugye megfogják a csavarhúzót, select all, unsorted, ki ilyen körül létek, és elindultok vele. Így mentek. Megfogjátok a csavarhúzót, és mondjuk kijelölitek a hajónak vagy repülő tálcának a valamelyik részét. Kicsit hosszadalmas folyamat lesz ez, én kivágom nektek. Na, itt vigyázzatok ezekre az izékre, megállítjátok itt, mondjuk, mehetünk egy kicsit előrébb is. Itt megálltok, és elkezditek ezeket a kristályokat lövöldözni. Ha a kamerátok így elkezd izélni, sorry, az engem is idegesít, hoppá. Lehetőleg ne a hajót lőjétek szét. Jó, hát nem bír szétesni, de... Na, ezt kell elérni, hogy így világítsanak rátok, így látjátok? Ezt. És akkor át is kerültek ide. Hoppá, mi van? Na, igen. Rush! Hallod, Rush? Mi? Mondjad már! Közbeszólhatok egy percet? Én beveszel a Tinder? Nem írja Kína, várjál már. Szóval itt van egy ilyen itt erre eljöttök. Én már nem tudok portált szerezni, mert ha már egyszer szereztetek, már többet, na végre. Már többet nem fogtok tudni szerezni, de meg tudom mutatni, hogy kell szerezni portált. Szóval, ha ide értetek, akkor nem kell még bemenni középre, hanem itt elmentek itt jobbra, vagy mi az balra, nem tudom melyik a bal és a jobb kezem. Ebbe szépen bementek, és utána bementek mondjuk a narancssárgába. Ups, nem a narancssárgába, akkor mondjuk a rózsaszínba, nem tudom milyen színűk lesznek nálatok. Hát nem ide, akkor bementek. Honnan jöttem? Várjál? Vízen vagy? Nem. Hol vagyok? Na várjál. Zöld. Zöldből jöttem. Na mi van? Én elkeveredtem, srácok.
kivágjuk. Aha, rózsaszínba kell bemenni. És akkor ha megtaláltatok a kistájt, csak neki sétáltok, akkor fölveszi a karakter, és most megpróbálunk visszatalálni. Remélem ez visszavisz. Nem. Szerintem amúgy ez fog visszavinni. Nem, ez a kövi kristályhoz visz. Jó, ezt jegyezzük meg, a szürke visz kristályhoz. Ah, igen. Na, megfogjátok a kristályt, vagyis hát már fogjátok. És valahova berakjátok ott. Összesen 3 kell összegyűjteni kristályból. Nem baj, hogyha oda leestek, de inkább ne esetek le, nem tudom mi történik. Nem hiszem, vagy lehet, hogy baj amúgy. Ne esetek le, jó? Na, ha ezzel megvagytok, akkor menjetek tovább vissza a izéhez. Mit mondtunk, melyik viszel a szürke, azt hiszem? Aha. Hops. Na, megvan a narancssárga is. Zöld. A zöld visz vissza, nem? De. Na, ezt is vigyétek oda középre, és berakhatjátok akárhova. Én ezt szintén kivágom. Na, itt is. Én berakom mondjuk középre. Ti ide is rakhatjátok, meg igazából elsőt is rakhatjátok ide vagy oda, mindegy. Na. Szinte most máshova kell menni, mondjuk menjünk arra. Talán itt nem. Várjál, feketét azt még nem néztük meg. Hát ha az vissza ide. Kristály. Aha. Jó, na, most visszajöttem. Melyik volt a... Azt hiszem talán a világos kék visz vissza. Mondjuk nem hiszem, hogy ugyanazok amúgy a portálok. Ezt írjátok majd meg, léci, kommentben, hogy ugyanolyan színűek-e a portálok, vagy teljesen mások. Mindegy, igazából itt ilyen portállabirintus van, és csak néhány kristályt kell megtalálni. Na, miért az meg karakter? Én itt menjünk vissza sárgána. Na, ezt is ide visszahozzátok középre, berakjátok ide, és igazából már csak itt maradtok, kész is vagytok. Itt meg fog jelenni egy láda, itt ez a láda megjelenik, és kinyílik nektek is, akkor... Hát nekem már nem nyílik ki, mert nekem már van portálom. De ez itt higgyétek el nekem, ki fog ez itt nyílni, és megkapjátok a portált. Most próbáljuk már ki, hogy mi történik, ha leesünk. Aha, vissza tudtak ugrani. Akkor végül is leesettek. Ja, szóval igazából ennyi az egész. Ha megvagytok, akkor reszeteltek, és igazából ennyi az egész. Reszeteltek. És már itt is van, meg is kapjátok akkor a portált. Ugye mutattam már, hogy működik, hogyha ezt a kettőt lefestem fehérre, akkor csak ezen dobál át. Látjátok? Tehát ez így, ennyi is volt a videó, szerintem ezt nem is nagyon kell majd vágni. Annyi, hogy majd az unalmas részeket kivágom belőle, de... Na, remélem tudtam nektek segíteni ezzel, és már nézhetitek is meg az előző videómat arról, hogy hogyan kell autófarmot építeni, és élvezzétek az aranyat. Majd találkozunk a következő videóban. Nem tudom még pontosan mi lesz, de ezt sosem tudom előre. Jó, mondjuk lehet, hogy valamikor tudom. Na mindegy. Hogyha tudtam nektek, nem tudom, elmondtam-e. Ha tudtam nektek segíteni, akkor jelezzétek egy lájkkal. És ha még akartok esetleg tutorial videót, szórakoztatót, vagy valami játékkipróbálós videót, akkor nyugodtan dobjátok le kommentbe, és iratkozzatok fel, hogy lássátok, amikor új videót rakok fel. Ja, azt a csengőt be kell nyomni, mindegy.
Én csak megköszönöm. Szóval, ja, igazából ennyi volt az egész. Ja, és annyit megsugok, hogy... Mit akarok megsugni? Azt megsugom, hogy lesz majd ilyen karácsony környékén, ilyen december 26-27-től lesz Teardownos live. Szóval majd tartsatok velem. Addig is, sziasztok!